meleg van. De érünk végig a zenét. A 8. évfolyam nevében az iskola zászlaját átadjuk. A 7. évfolyam nevében az iskola zászlaját átvesszük. Megfogtam könyvemet, elfogyott a iskola, csengők nem csengenek, némán az iskolát. Az úton étre megy, baltakra kanyarok, ahóznak még helyet, villeged van. Lecsuktam könyvemet, s kísér minden sarat, akárhol is megyek, kísér az iskola, s minden olyan gond és úgy nem sebez, sírok, hiszek, s nehéz szívem oly könnyű lesz, könnyű lesz. Az élethelyzeteim adottak, rajtam áll, hogyan viselkedem a helyzetekben, itt a szabadságban. Az igény valóságot szül. A dolgok megvalósulásának az a kezdete, ha makacsú rájuk gondolunk. A mai napnak különleges méltósága van, mert a ballagás igazi ünnep mindannyiunk számára. A végzős diákok számára azért, mert véget érnek az általános iskolához kötött évek, és egy magasabb fokú oktatási intézményben folytathatjátok majd tanulmányaitokat. A 8 elejézőlából szeretném, hogyha kifáradna való vége. Az elmúlt 8 év során kiemelkedő tanulmányokat